Újnyódba pedig hamarosan jönni fog itt a Kaposvár felett, a Tengertót irányából egy vonat majd. Ez egy Pécsről, Dombóvár, Kaposvár, Konyold, Keszthely, Tapolca és Celdőn közlekedő vonatnak a várányítását látásképpen. Most a két irányító, ahogy dolgozik, ahogy mondtam, ott aki bal oldalon ül, az, aki az állomási távvezéréseket végzi alapvetően, de mind a két munkahely úgy van kialakítva, hogy mind a két munkahelyre lehet csinálni a másikat. Azért van megosztva ez így, mert a telefonok így vannak összekerosztva, tehát aki itt jönnek a telefonjai, általában erről a szakaszról jönnek be a hívások ide, a másik telefonra pedig ezzel a lila vonallal ketté van választva az idő, ami ez a jelenlegi idő, tehát az időt látjátok megjelentve, ami e fölött van, az mind a múlt, ami ez alatt, az mind a jövő. A barna vonalak a napi terv. Tehát, hogyha ránézek a lila vonalra, akkor látom azt, hogy menetrend szerint mikor, minek, hol kell történni a vonalon. Tehát látom azt, hogy ez a 8802 számú vonalnak már itt be kellett volna, el kellett volna menni errefelé, és még nincs is Konyoldon. Látom a táblán, hogy még nem érkezett meg ide. Látom, hogy a 852-es, ugye most jött el Lepsényből, hogy mindjárt megkapja az információt, és felrajzolódik, hogy ez a 26 perccel észrekel, és gyakorlatilag 25-6 perccel jön tovább. Menetrend szerint már a két aliga és sorsa között kéne menni ennek a vonatnak. Ez a napi terv, ez naponta éjfél körül készíti el itt az éjszakás, tehát a másnap közlekedő vonatok vannak itt megjelentve. Ez módosítható, tehát hogyha plusz vonat van, akkor hozzá tudja tenni, hogy el tudja venni, tehát szabadon intézhető. Itt látjátok, hogy Szentgyörgy alatt ez már GPS információval plusz egyel ment el, és most már a következő állomásra is van ez a vonat. 857-es, az most van a számtól, az is a plusz egy, tehát magyarul a lábra bőven rendes. Ezt látjuk a menetgrafikonon. Ha visszanézzük az időben, ez egy 0 órától 24 óráig terjedő elektronikus papír, gyakorlatilag ezek az eltérő színű menetvonalak, ezek eltérő vonattípusokat takarnak, ez egy tehervonat, ezek gépmenetek, ez egy másik jellegű jármű. Tehát a fehér, a piros, a kék és a zöld színekkel, meg ezzel a pontozott egyéb ilyen vonattípusokkal a vonattípusoknak a jellegét tudjuk eltérően megjelenteni. Gyakorlatilag az áttekintő képességet, az áttekinthetőséget tudjuk vele prezentálni. Most a maga az állomási távvezérés pedig ebben a szintén mindazos programmal kezelhető, de ezt elindíthatom több példányba. Az egyiken, mit tudom én, a Zamárdi felső van megjelentve, a másikon meg Aliga. Igazából most ugyanazt látom, mint a táblán, ugyanazt kell látom. Zamárdi felsőn is, hogyha figyelitek, az történik majd átlag üzemben kapcsol az állomás. Amikor a vonat a következő térközbe lép, akkor nyomja saját magának a bejáratot arra a vágányra, amit az ember beállított, és ha lép tovább, akkor pedig saját magának járatot tovább. Tehát maga az állomási távvezérés az így módon. Itt ezeken az egyéb monitorokon, hát ezt lehet, hogy ismeritek, ez a GPS-es, ezért mindenki számára elérhető a neten, és rápolitáltak, ott van a vonatszám, a késése, stb. Ismeritek, nem tudom, ismeritek? Igen. És akkor ez egy másik menetgrafikon, amit most egy internetes hálózaton keresztül nézek, ez itt a déli Fehérvár Szabadbattyán, tehát ez a pesti oldal, ami éjfelé jön, Pesten rajzolódik, ezek is GPS információk alapján, itt ez a 852-es számú vonat, ami belépett hozzám plusz 8-al,
Mert látjuk azt, hogy az óraeltérések ugye egy-két perc van, de nálunk már vizsgálatban nem Pesten. De ezen keresztül megtudni, hogy bármelyik másik vasútvonalon is, tehát a ez szintén a Kereső 16-ra rajzolódó dolog, ez is az ottani aktuálisan fogom amit látunk, hogy megnézhetjük most ezt a nevecseri dolgot, halatos vonal. És itt van már csak az, hogy itt vonat volt, hogy igen, állomás rajta, a Debrecsenben rendesen egy 2017-es, és akkor megfogva megírtam, meg arra van hát itt azért bajban nyugodtan tudnának a teherben, és már meglátok, hogy indulnak.